Megbízható, érdekes és prezentálható közvéleménykutatási adatok akár 24, de legfeljebb 48 óra alatt. Ebben segít az Europion. Hogy jobb üzleti döntést hozzál, vagy bekerülj a médiába, és így láthatóbbá válj. Lássuk, hogyan érheted ezt el az Europionnal és szakértő csapatával. Te tudod, hogy téged mi érdekel, mi pedig azt, hogy azt hogyan érdemes megkérdezni. Hány kérdés kell? Milyen sorrendben kövessék egymást? Hány válasz lehetőséget lehessen megjelölni? Kell-e hozzá kép vagy egy rövid videó? A megfelelő kérdőív összeállítása már a mi dolgunk. A válaszadás pedig az Europion sok ezer fős közösségéé, akikhez egy gombnyomással eljuttatjuk a felmérést. Általában 24 óra alatt elég választ kapunk az applikáción vagy a netes felületünkön ahhoz, hogy az eredmény tükrözze azoknak a véleményét, akikre kíváncsi vagy. Márha helyesen értelmezzük az adatokat. Ez a szociológus kolléga dolga, aki elemez, következtet, táblázatba foglal, hogy számodra is érthető legyen az eredmény. Ha szükséges, el is magyarázzuk neked, akár személyesen is. Sőt, színes, szagos, egyszerűen érthető anyagokat is készítünk belőle, ha másnak is meg akarnád mutatni. Az eredmények ugyanis nem csak számodra, a sajtó számára is érdekesek lehetnek. Az adat ugyanis mindig szexi. Dönts tehát megalapozottan, vagy tarold le a médiát. Gyorsan, pontosan, olcsón, az Europion segítségével.